Igen, ha szeretnétek még videókat, akkor írjatok be a kommentbe. És ahogy látjátok, neked jobban tartósabb. És ha szeretnétek még sok ilyen videót, akkor írjátok meg kommentbe, Facebookon vagy Twitteren, mondjuk Twitteren meg Facebookon nem vagyok elérhető, de hogy mondták, így lehet énekelni, aztán ja. Hát ma Evelyn volt itt, szóval csak vele tudtam videót csinálni, de hát nekem az már tökéletes, szóval köszönöm, hogy velem tartottatok, viszlát!